1111 körös gyémántlény kihívás. A gyémántlény hadszótagú mantrájának 111.111 ismétlése 4 holt hónap alatt, 120 nap alatt. A tibeti 9. holt hónap első napjától, november 2-ától, az idei halottak napjától, a tibeti újévi február 28-áig. Üdvözlök mindenkit, Kovács Endre vagyok, felhatalmazott tibeti Kumnye, Nejang és Lügyong jóga oktató, valamint buddhista tanító. Jelen kihívás elsősorban a tibeti jogás és a lélegzett hatalma workshopon résztvevő haladó tanítványaimnak készült, valamint azoknak, akiket érdekel a téma, és szeretnének pozitív változást, megtisztulást és önfelszabadulást megtapasztalni a meditációs praxisukban, vagy csak úgy egyszerűen érdekli őket a tibeti hagyománynak ez a sokszínűsége és energetikája. Az egyéni mantra ismétlés támogató meditáció szöveges hanganyag videóval 4 hónap alatt kerül naponta feltöltésre, YouTube-ra és a Facebook oldalra. Ez úgy néz ki, hogy a Vajrasattvát este érdemes gyakorolni, minden nap folyamán bármikor lehet gyakorolni nyilván, de este különösen, amikor megtisztítjuk a napi karmikus szennyeződéseket, és így ennek megfelelően így délután lesz föltöltve az adott napi anyag, és minden meditáció kezdődik egy alapbuddhista 4 éberség Satipatána gyakorlattal. A Achan Sucitto buddhista meditáció az Alapok című könyvéből pár soros összefoglalóval, utána Tartang Tulku Rinpoche dinamikus nyugalom, magyarul dinamikus nyugalom, amúgy Kumnye relaxáció, Kumnye tibeti jóga, szintén testtudatosság alapú Dzogchen meditációvájával folytatódik, ami magában foglalja a szutra és a tantra 4 éberségének alap szemléletét is, az ellazulás megízlelése, az érzetek követése és az érzések kitágításának gyakorlatát. Ezután használható Dudjom Rinpoche-nek az előkészítő gyakorlatok lényegi pontjai, abból is a Vajrasattva meditáció, ezt beavatás nélkül lehet gyakorolni. Ugye itt a fejünk fölött van elképzelve az abszolút buddha természetünk, egyedül, illetve lehet egyesülésben, társnővel, és a 6 szótagú mantrát recitáljuk, miközben megtisztulunk. Ez az alapgyakorlat, mint előkészítő. Ugye az előző 2 is előkészítő volt, tehát Sutra, Hinayana, Mahayana és tantrikus előkészítő. És utána a fő meditáció, ami már egy belső jóga, amit szintén beavatás nélkül is gyakorolhat bárki, amikor is Vajrasattva, ami saját tudatunk természete, és minden mesterünk tudatának a természete, a szívünkben van. Ehhez jön hozzá a zenei támogatás, ahol a kötelékek megtisztítását módszerét Mipam Rinpoche-tól van feldolgozva, tehát az egy fordítást hallható a zenékben majd, mint itt a videóban is majd hallhattok. Maga az alapszöveg ugye Dudjom Rinpoche, tehát ez egy főleg nyingma szövegeket használunk, vagy rimé, tehát olyan mesterektől, akik minden hagyománynak a képviselői. Jó. Majd a 120 nap során az örök győzelmi lobogó Vajrasattva hatalmas tere, vagy gyémántlény hatalmas tere szövegét fogjuk használni, Keys Domain fordításából és kommentárjával,
amit ugye angolból magyarra Kirs Attila fordított. Itt megtalálhatóak a linkek az adott szövegre, és onnan el lehet mélyülni. A Kumnya meditációra ott nincs külön link, mert Bookline-on tudjátok megvenni. A Sambalában már nem kapható. Igen. Jó, és akkor a meditációkat keretező, inspiráló zenék, ugye ez a szövege, tehát mondtam a alapszöveg, a kötelékek megtisztítása, ami most itt nincs, nem látható, de hogyha fölgörgetitek majd a honlapon, akkor van egy ilyen gomb, hogy kötelékek megtisztítása. Tehát ez mind vajrasattva. A nöndró, itt ez a szöveg, ezt használjuk, a negativitás megtisztítása, ez egy másik előkészítő gyakorlatos vizualizáció, de ugyanaz a vajrasattva, csak egy kicsit más hagyományból. Gyémántudat vajrasattva, teljes azonosulásos, ez ugye főleg azoknak, akik már van beavatásuk, de ha nincs, akkor ugyanúgy fejünk fölött, előttünk, vagy a szívünkbe. A köteléke megtisztítása és a gyémántudat magyarázat, valamint a gyémántudat és belső tűz meditáció, ez azért érdekes, mert bármelyik szintjén gyakoroljuk a gyémántudatnak, egyesíthetjük vele a belső tűz meditációt és annak magyarázatát. Jó, és akkor térjünk vissza, még mi az, ami... Tehát volt a zenék, itt a zenéket ugye én szerkesztettem a gyökérszövegek alapján egy az egybe, a dramaturgia annyiban változott, hogy belekerült ómáhum, illetve úgy lett tagolva, hogy zeneileg a mesterséges intelligencia jól fel tudja dolgozni az adott körülmények között. Elég jók lettek a számok, úgyhogy remélhetőleg mindenkinek inspirálja a gyakorlását. Jó, a Suno vagy Sunót használom ezekhez, nagyon jó számok sikerettek. Jó, és akkor el is kezdjük a gyakorlást. Jó, kényelmesen helyezkedjünk el. Achan Sucitónak a soraival kezdjük. Jó, kényelmesen ülünk. Első lépés, miután elhelyezkedtünk, lépjünk kapcsolatba a testtel. Vegyük tudomásul, hogy érzi magát a test a jelen pillanatban. Lehet egy kicsit mozogni. Akinek van jóga praxisa, az végezhet jogákat is, sétáló meditációt, jogát. Én főleg a tibetieket ajánlom, de nagyon jók a kínai jogák, csikungok, indiai jogák, hatha jogák. Minden tibeti joga Indiából származik, de optimalizálódott ugye a magashegyi körülményekre és a hidegre, ezért a belső tüzen van a hangsúly, ami a kundalini jogáknak a leglényegesebb gyakorlata. Minden jóga kundalini jóga, csak nem beszélnek róla, ugye ez. De aki ténylegesen gyakorolja, az úgyis tudja, hogy mi történik. Jó, következő pont. Maradjunk ezzel a jelenben, hogy megszilárdítsuk az éberségünket. Vagyis mivel maradunk a jelenben? Azzal, hogy fölvesszük a kapcsolatot a testünkkel, és megfigyeljük, hogy érzi magát a test a jelen pillanatban. Majd hagyjuk az éberségre annak meghatározását, hogy milyen erőfeszítés vagy megközelítés szükséges a nyugalom és belátás megerősítéséhez a meditáció tárgya körül. Jelen esetben a testtudatosság. Ugye a Vajrasattva meditáció sajátos test tudatosságot is behoz. Test,
prána és maga tudat lényegisége szempontjából. Jó, 4. pont, erősítsük meg a kitartást a megalapozottság vagy a lelki nyugalom érzeteig. Ez azt jelenti, hogy hagyjuk, hogy ez az éber jelen tudatosság, a testtel való kapcsolat folytatódjon. Jó, tartsunk fenn egy nyugvópontot az érzetek szakadatlanul változó áramlatában. Ez lehet, hogy a szívbe tapasztaljuk, a fejbe vagy a hasba, az egész testbe, a testen kívül is valaki tapasztalhatja. Mint a fizikai testén kívül, a tértestébe. Jó, tehát a nyugvópontot találjuk meg. Akár csak egy foltnyi nyugalmat találunk, az a mi nyugvópontunk. Amikor figyelmünk összeszedetten a meditáció tárgyán marad, engedjük, hogy a tudatunk teljes mértékben élvezze azt. Jó, majd jön a következő fázis, az ellazulás megízlelése. Miközben így jelen vagyunk a testben, az éber jelen tudatosságunk a testünkből, testi jelenlétből kiindulva kezd tágulni, és megjelenik a nyugalom és az ellazultság érzése. A figyelmünkkel gyorsan vagy lassan pásztázzuk végig, vagy érezzük át a testünket a fejünk búbjától egészen a lábujjak hegyéig lefelé. Ez lehet egy nektárszerű érzés, egy felolvadás érzése. Szoros kapcsolatban van a Vajrasattva meditációval. Annak egy mantrázástól független, spontán, hétköznapi gyakorlata. Az ellazulás megízlelése. Tartang Tulku Rinpoche útmutatása alapján. Majd amikor ez megtörténik, illetve folyamatában van, hagyjuk, hogy folytatódjon, és figyeljük meg a tapasztalás, az ellazulás, feloldódás, olvadás, feszültségek olvadása, enyhülésének érzetrétegeit. Válasszunk ki egy olyan érzetminőséget, ami számunkra a nyugalmat és az ellazulást akár csak foltnyi méretekben is megtestesíti most a testünkben. És ebből az egyensúlypontból, vagy foltnyi nyugalomból, vagy nyugalom csakrából, vagy erőközpontból, vagy rétegből kezdjünk el kiterjedni a testünkben. Mehetünk egy irányba, vagy több irányba. Ez az érzet, vagy érzés kiterjesztésének fázisa. Ez van, hogy a koronánkból érezzük jobban, vagy van, hogy a szívünkből, van, hogy a hasunkból, van, hogy a nemi központokból. Jó, majd terjesszük ki a részletek után az egész testünkben, és ha magától túlcsordul az érzés, akkor azon túl is. Használhatjuk a légzést, ami a Kumnya tibeti dzogchen jogának a kulcsmomentuma, hogy belelélegzünk az érzésbe, és kitágítjuk, masszírozzuk a testünkben, megsokszorozzuk. Ugye ezt használjuk mind a Hinayana, Mahayana és Vajrayanában, csak lehet, hogy máshogy interpretálják. Tehát a szutrában, tantrában, egy dzogchenben ugyanúgy használjuk a lélegzet erejét, a lélegzet energiáját, hatalmát, hogy
hogy a gyönyör és a térettsége, az érdem és a bölcsesség halmozása be tudjon teljesülni. Belelélegzünk a pozitív minőségekbe, megsokszorozzuk, kitágítjuk őket. Hagyjuk, hogy folytatódjon a tapasztalás. Majd ebben az állapotban hódolattal menedéket veszek a lámában, aki minden buddhát, mindent egyesít, aki a 3 drágakő egysége. Felkeltem a megvilágosodás szándékát, hogy a teret betöltő minden lény javára várjak, cselekedjek. Fejem tetején gyémántudat, kinek testéből nektár ágad, ahogy belém árad, kivétel nélkül megtisztítja minden gonosz tettemet és elhomályosulásaimat. Om Vajra Sattva Hum. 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 Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Vagy tibeti kiejtésben benzával, vagy benzárral, ahogy szívünknek kedvesebb. Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Hagyjuk, hogy az érzésen keresztül a durva és a finom testérzéseket összekötő vízelem, vízprána energiáján keresztül Vajrasattva tudata és a saját tudatosságunk és testünk összeolvadjon folyamatosan a nektár áramlásában. Om Vajrasattva, Om Vajrasattva, Om Vajrasattva, Hum. Figyeljük meg, hogy most mantrázás nélkül az ellazulás és a testtudatosítás gyakorlatainak következtében ez a belső nektár áradás hogy marad fönt, vagy hogyan fejlődik magától spontán, ha nem csinálunk semmit, csak vagyunk. És miközben ezt tapasztaljuk, néhány inspiráló mondatot fogok felolvasni. A fő meditáció benne lesz a zeneszámokban, azt most nem olvasom fel. Vajrasattva gyakorlat fontosságáról szóló tanítás. Dudjom Sanjum, Dudjom Rinpoche feleségének, paranirvánájának, tehát fizikai halálának és nirvánába távozásának alkalmából tartott tanítást Jatru Rinpoche. Ebből egy részlet következik, amit aktuális így a halottak napja környékén. Most van alkalmunk gyakorolni. Őszentsége Dudjom Rinpoche feleségének Sanjumnak a paranirvánájának alkalmából. Így ezt az okot fel tudjuk használni arra, hogy felajánlást tegyünk minden buddhának és bódhiszatvának egy kicsit gyakorolva. Az emberek, a gyászolók össze tudnak gyűlni, vajrasattvát gyakorolni, az csodálatos. De azok, akik nem képesek eljönni, azok is recitálhatják Vajrasattva 100 szótagú mantráját. Még ha annyira egyszerű vagy, mint én, viccelődik Rinpoche, ha, még akkor is recitálhatod a 6 szótagú mantrát. Om Benza Sato Hum, Om Benza Sato Hum, Om Vajrasattva Hum, Om Benza Sato Hum. A legjobb eset az, ha folytatod ezt a gyakorlatot egész életedben. Ha ez nem lehetséges, legalább próbáld meg gyakorolni 1 évig vagy 1 hónapig. Nem lehet kifogás arra, hogy nem gyakorolunk, mert még a gyerekek is tudják recitálni, hogy Om Benza Sato Hum. Próbálj 1 málányit mondani, 108 ismétlést. A rövid mantrából minden nap, vagy akár 1000 is naponta, vagyis 10 kört. Bármennyi energiád és lehetőséged vagy érdemed van, kérlek, használd fel a gyakorlásra. Ezt tanított a minden mester a szövegekben, amit már nálam jobban tudsz.
mondta Gyatrugy Rinpoche, majd így folytatta. Tibetben tanításokat kaptam a mesteremtől, melyekben elmagyarázta, hogy Vajrasattva a megtestesülése a buddhák megvilágosodott formájának, beszédének, tudatának, képességének és aktivitásának. Vajrasattva a lényege minden gurunak, hidámnak és dákininek. A lényege minden bölcsesség istenségnek, akár békítő, gazdagító, hatalom alá vonó, vagy haragos férfi vagy női. Ha a békítő megvilágosodott aktivitást szeretnénk megidézni, Vajrasattvát kell gyakorolnunk, ha a gazdagító megvilágosodott aktivitást szeretnénk megidézni, vagy a hatalom alá vonót, vagy a haragosat, hasonlóképpen Vajrasattvát kell gyakorolnunk. Nem számít, milyen istenséget kívánunk megvalósítani, a Vajrasattva gyakorlatával megvalósítjuk azt is. Nem létezik ennél erőteljesebb gyakorlat, nincsen másnak erősebb áldása. Ez a leghatékonyabb módja az elhomályosulások beismerésének és megtisztításának, az érdem és bölcsesség halmozásának és a mások javára válásnak. Om Vajrasattva Hu. És most következik az inspiráló zenei megoldásoknak a pár változata, és közben nyugodtan recitáljuk a Vajrasattva mantrát, figyelhetünk azt szerint, ahogy a szövegben halljuk, hogy ez a fő meditáció, vagy figyelhetünk arra is, hogy a 4 mérhetetlenről összpontosítunk, fejlesztve így nem csak a karmikus tisztulás folyamatát, hanem a mérhetetlen együttérzést, mérhetetlen szeretetet, együttérzést, örömöt és egykedvűséget is. Gondolva magunkra, családtagjainkra, szeretteinkre, számunkra semleges lényekre, ellenszemes lényekre, illetve minden lényre egyszerre. Jó, ez ránk van bízva, hogy fejlődünk a gyakorlattal, használhatjuk rendszerként, először magunkra vonatkoztatva, és utána minden lényre kiterjesztve, vagy ahogy jól esik. Az a lényeg, hogy foglalkozzunk vele, és használjuk a mantra és a vizualizáció erejét, és ezáltal a tudatunkat elegyítsük minden mester tudatosságával, ami a gyémánt lény természete. Ezt, hogy ez működjön, ehhez használjuk majd a Vajrasattva hatalmas terének szövegét, a Vihar Szeme című tankönyvből, majd az elkövetkezendő 120 napban. Dicsőséges gyémánt tudat, Guru Vajrasattva, a gyökér mestere. Tiszta fehér szívű gyémánt csokart és csengő tart, gyönyörtest öltözékével díszítve. Egyesülésben társnőjével, a nagy gyönyör vacsakarvával. Testükből fehér ragyogó amrita nektár árad, megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden betegség, gonosz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a kötelékek, fogadalmak megsértése, teljesen megtisztul unálom, és megszerzem a gyémánt test nagy gyönyörűt és egykedvűségét. Omálom, Vajrasattva, Vajrasattva, Vajrasattva.
recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Om Vajra Sattva, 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 Om Vajra Sattva. Majd fejezd be az értelmek felajánlásával és a jó kívánságok soraival. Om Vajra Sattva, ezen gyakorlott ereje által valósítsa meg gyorsan Guru Vajra Sattva állapotást, és segíts minden lénynek elérni az ő szintjét. Om Vajra Sattva, legyen minden egy boldog és rendelkezzen a boldogság okával. Om Vajra Sattva, legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Om Vajra Sattva, legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Om Vajra Sattva, időszűnben nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől, és mások iránti ellenszemtől. Om Vajra Sattva. Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Dicsőséges gyémánt tudat, Guru Vajra Sattva, rövid gyakorlata. Lótusz és volt korongon, a szívem közepében. A dicsőséges gyémánt tudat, Guru Vajra Sattva, a gyökérem mesterem. Tiszta fehér színű gyémánt jogát és csengő dal, a gyönyörtes töltözékével díszítve. Együttesen Isten más ővel, a nagy gyönyör vasrovarvával. Testükből fehér ragyogó hangrit a nektár áram megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden fesség, rossz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a tevének fogadalma megsértése teljesen megtisztul, omálom, és megszerzem a gyémánt test nagy gyönyörét és fecske fűségét. Omálom, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva, Om Vajra Sattva. Majd fejezd be az érdemek felajánlásával és a jó kívánságok soraival. Om Vajra Sattva. Gyakorlat ereje által valósítson meg gyorsan Guru Vajra Sattva álmodát, és segítsen minden lénynek elérni az ő szintjét. Vajra Sattva, legyen minden lény boldog, és rendelkezzen a boldogság okával. Vajra Sattva, legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Vajra Sattva, legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Om Vajra Sattva, időzön a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől és mások iránti ellenszemtől. Om Vajra Sattva.
Varázsasatva. Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva. A dicsőséges témán tudat, Vajrasatva, levígy gyakorlata, Omáho. Lotus és holtkorungon a szíven, közepében. A dicsőséges témán tudat, Vajrasatva, a gyökérmesterem, tiszta fehér színű, gyémántsokat és csengőt tart, a gyönyörtest öltözékével, viszik fel, egyesülésben társfőjével, a nagy csönyör, vacsra galvával, testükből fehér ragyogó, amrita nektár árad megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden betegség, gonosz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a kötelékek, fogadalmak megsértése teljesen megtisztul, Omáhom. És megszerzem a gyémánt test nagy gyönyörét, és egykedvűségét, Omáhom. Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod, Om Vajrasattva Hum, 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 Om Vajrasattva Hum. Hagyd fejezd be az érdemek felajánlásával és a jó kívánságok soraival, Om Vajrasattva Hum, ezen gyakorlat eleje által. Valósítsam meg gyorsan, Guru Vajrasattva állapotát, és segítsek minden lénynek elérni az ő szintjét. Om Vajrasattva Hum. Legyen minden lény boldog, és rendelkezzen a boldogságokával. Om Vajrasattva Hum. Legyen mentes a szenvedéstől, és annak okától. Om Vajrasattva Hum. Legyen tele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Om Vajrasattva Hum. Időzzön a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény ilyen kikötődéstől, és mások iránti ellenszemtől. Om Vajrasattva Hum. Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva. A dicsőséges gyémánt tudat, Guru Vajrasattva, rövid gyakorlata, Omáhom. A dicsőséges gyémánt tudat, Guru Vajrasattva, a gyökérmesterem. Tiszta fehér színű, gyémánt jogart és csengőt tart, a gyönyörtest öltözékével díszítve, egyesülésben társnőivel, a nagy gyönyör vacsra garvával, testükből fehér ragyogóan, itt a nektár árad megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden betegség, gonosz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a
Rettenékek, fogadalmak megsértése, teljesen megtisztulom áhom. És megszerzem a gyémánt test nagy gyönyörét és egy kedvűségét. Vajrasattva-hum, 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 Vajrasattva-hum. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Vajrasattva-hum, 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 Vajrasattva-hum. Fejezd be az értelmek felajánlásával, és a jó kívánságos soraival. Vajrasattva-hum. Ezen gyakorlat ereje által valósítson meg gyorsan Guru Vajrasattva állapotát, és segítsek minden lénynek elérni az ő szintjét. Vajrasattva, legyen minden lény boldog és rendelkezzen a boldogságokával. Vajrasattva, legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Vajrasattva, legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Vajrasattva, üdvözöl a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől, és mások iránti ellenszemtől. Vajrasattva-hum. Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum. Fehér színű gyémánt csogart és csengőt tart a gyönyörtest öltözékével díszítve. Egyesülésben társnőjével, a nagy gyönyör Vajragarvával. Testükből fehér ragyogó amrita nektár árad megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden betegség, gonosz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a kötelékek, fogadalmak megsértése teljesen megtisztul. Om áhum. És megszerzem a gyémántes nagy gyönyörét és egykedvűségét. Om áhum. Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum, Om Vajrasattva-hum. Majd fejezd be az értelek felajánlásával, és a jó kívánságok soraival. Om Vajrasattva-hum. Ezen gyakorlat ereje által valósítsa meg gyorsan Guru Vajrasattva állapotát, és segítsek minden lénynek elérni az ő szintjét. Om Vajrasattva-hum, legyen minden lény boldog és rendelkezzen a boldogságok áldagával.
Om Vajrasattva Om, legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Om Vajrasattva Om, legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Om Vajrasattva Om, köszön a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől és mások iránti ellenszemtől. Om Vajrasattva Om. Om Vajrasattva Om, Om Vajrasattva. És megszerzem a gyémántest, nagy gyönyörét és egy kedvűségét. Om Vajrasattva Om, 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 Vajrasattva Recitálod a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Vajrasattva, Vajrasattva, majd fejezd be az érdemek felajánlásával és a jó kívánságok soraival. Om Vajrasattva Om, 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 Vajrasattva. Majd fejezd be az érdemek felajánlásával és a jó kívánságok soraival. Ezen gyakorlat ereje által valósítsa meg gyorsan Guru Vajrasattva állapotát és segítsek minden lénynek elérni az őszintjét. Legyen minden lény boldog és rendelkezzen a boldogság okával. Legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Időzzön a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől és mások iránti ellenszemtől. Dicsőséges nyilván tudattudó Vajrasattva, rövid gyakorlata. Lótusz és hold korong van a szívem közepében. A dicsőséges témánt tudott Guru Vajrasattva, a gyökérmesterem.
tiszta fehér színű, gyémánt sugart és csengő tart. A gyönyörtest öltözékével díszítve, egyesülésben társnőivel, a nagy gyönyör vacsragarbával. Testükből fehér ragyogó amrita nektár árad megtöltve az egész testemet. Ezáltal minden betegség, gonosz befolyás, ártalmas cselekedet és elhomályosulás, valamint a kötelékek, fogadalmak megsértése teljesen megtisztul. És megszerzem a gyémánttest nagy gyönyörét és egykedvűségét. Vajrasattva, Vajrasattva. Recitáld a mantrát, amilyen gyakran csak tudod. Vajrasattva, Vajrasattva, Vajrasattva. Vajrasattva, Vajrasattva, Vajrasattva. Vajrasattva, Vajrasattva, Vajrasattva. Vajrasattva, Vajrasattva, Vajrasattva. Majd fejezd be az érdemek felajánlásával és a jó kívánságok soraival. Vajrasattva, ezen gyakorlat ereje által valósítsam meg gyorsan Guru Vajrasattva állapotát, és segítsek minden lénynek elérni az őszintjét. Vajrasattva, legyen minden lét boldog, és rendelkezzen a boldogságokával. Vajrasattva, legyen mentes a szenvedéstől és annak okától. Vajrasattva, Vajrasattva, legyen vele a legnagyobb boldogság, ami minden szenvedéstől mentes. Vajrasattva, időzzön a nagy azonosság állapotában, mely mentes néhány lény iránti kötődéstől és mások iránti ellenszenvtől. Vajrasattva. És időzünk a mesterek végtelen tudatosságában, amennyire tudunk, belátásainknak megfelelően. A mesterek végtelen tudatosságában tartózkodunk. A gyémánt lény állapotában. Mindenkinek örömteli gyakorlást az elkövetkezendő napokban, hetekben, hónapokban.